Modern, környezettudatos és világszinten is egyedülálló. Bemutatták Győrben a Kraftex Kühne csoport új magyar fejlesztésű és gyártású csuklós buszát, amit a Credo buszokat gyártó győri, illetve Moson-Magyaróvári cégcsoport közel 2 év alatt kizárólag saját forrás felhasználásával fejlesztett ki. Az új Credo busz Econel 18 Next világszinten is egyedülálló, hiszen rendkívül hosszú méretéhez képest versenytársainál legalább 3 tonnával könnyebb. A tömegcsökkentésnek köszönhetően pedig az üzemanyag felhasználása is sokkal alacsonyabb, így mintegy 10 000 kg-mal kevesebb az éves szén-dioxid kibocsátása versenytársainál. A szerdai bemutatón dr. Krankovics István, a Kraftex Kft. Igazgatója elmondta, a járműben főképp a megyei cégek és vállalatok termékei találhatók meg. Ezt a terméket döntően magyar komponensekből építettük föl. Természetesen, hogy mi saját magunk kihasználva a ragyogó Moson-Magyaróvári Künében lévő kompetenciánkat, ami azt jelenti, hogy szinte minden fémalkatrészt saját magunk tudunk gyártani, igénybe vettük döntően a megyei iparnak és ipari vállalatoknak, kisebb-nagyobb ipari vállalatoknak is az együttműködési lehetőségét. 36 megyei vállalat gyárt nekünk, gyárt, tehát nem kereskedő cégekről van szó, különböző alkatrészeket. A busz gyártásával újraindul megyénkben az évek óta szünetelő magyar csuklós buszgyártás. Az új modell minden igényt kielégít, kényelmes és komfortos ülésekkel van felszerelve, amelyekhez USB töltőpontok is kapcsolódnak. Emellett pedig olyan klímaberendezéssel látták el a járművet, amely csökkenti a koronavírussal való megfertőződés kockázatát. Alacsony károsanyag kibocsátásának köszönhetően pedig zöldebbé teszi a városokat. Dr. Dézsi Csaba András kiemelte, ezzel a busszal Győr újabb hírnevet szerez nem csak az országban, de a világban is. A városvezetés számos lépést tett annak érdekében, hogy elinduljunk a még zöldebb Győr megvalósítása felé. Létrehoztuk a Környezetvédelmi Bizottságot, több erdőnek a védettségét elindítottuk Győr városában, és hát számtalan egyéb más olyan tervet szövünk, hogy Győr ne csak Magyarországon legyen a legek városa, de próbáljunk betörni a világon is egy-egy leggel az élvonalba. Az új buszt vasárnapig a helyi közlekedésben a győriek is kipróbálhatják a volánbusz járatain.